A mai tartalomban a vezetékek világába kalandozunk egy kicsit, és megpróbálom összefoglalni az ezzel kapcsolatos lényegi dolgokat, hogy miért is fontosak a hifi világába. Sziasztok, Tamás vagyok! A hifi világában a vezetékek fontos szerepet játszanak, bár itt a tábor általában két felé szokott szakadni, ha nem is olyan vészesen, de azért ketté szokott szakadni. Az egyik fele azt mondja, hogy ezeknek nincs olyan nagy jelentősége, nem kell ezekkel annyira foglalkozni, illetve nem kell túl misztifikálni a dolgokat, a másik fele pedig azt mondja, hogy igenis van jelentősége, és már-már kvantumfizikai és húrelméleti dimenziókat feszegetnek vele, de én megpróbálok a lényegre összpontosítani. Természetesen itt is a költségvetés a költségkeret az, ami meghatároz egy-egy vezetéknek a beszerzését, vagy elektromos vezeték, vagy kábel beszerzésének a lehetőségét, mert hogy nagyon sok gyártó van jelen ezen a piacon, nagyon sokféle fajta termékkel, és az árkategóriák is elég változatosak. De nézzük, hogy mi is lenne a lényegük ezeknek a dolgoknak. Kezdjük a tápellátással az elektromos hálózatban. Itt rögtön képbe kerülnek a különböző elosztók és szűrők és túlfeszültségvédők, amelyekből rengetegféle fajta van. A lényegük az lenne, hogy egy megszűrt, tiszta áram csatlakozásod legyen a készülékeid számára, ami még túlfeszültség ellen is véd, ami egy nagyon jó dolog, mert hogyha véletlenül túláram keletkezik, akkor bizony a készüléket károsodhat. A következő maga az elektromos vezeték, amelyik a készülékedbe csatlakozik, és nem kell ezt túl misztifikálni, tehát egy minőségi kábelnak a lényege az lenne, hogy kiszűrje a zavaró jeleket, amelyeket mondjuk egy normál a készülékhez kapott kábel összeszed. Itt gondolok rádiófrekvenciás jelekre, illetve különböző Wi-Fi, Bluetooth és egyéb hasonló jelekre, amiket összeszedhet ez a kábel. Ezeket a kábeleket általában nagyon jól árnyékolják, illetve nagyon jó minőségű drótokból készülnek, fogalmazunk drótokból, itt is különbözőféle fajták vannak, illetve a másik fontos szerepe, hogy megfelelő mennyiségű áramot biztosítson a te készüléketnek, ne legyen az, hogy nem kap elég áramot a készüléket. Itt mondok egy példát, egy másik hifis szegmensből, ez az autóhifik világa, és aki valaha szerelt autóhifit, vagy készített, eleinte találkozott azzal a problémával, miután bekötött minden, hogy a fejegységnek a kijelzője elkezd villogni egy bizonyos hangerő után. És természetesen kis idővel, vagy már rögtön az elején rájött arra az ember, hogy nem kap megfelelő mennyiségű áramot a készülék, ezért van az, hogy villog a kijelzője, sőt, extrém esetben ki is kapcsolhat, és hogy ennek a jelenségnek az oka, hogy nincs megfelelő mennyiségű áram. Ilyenkor szokták az új vezetékeket bekötni az autóhifikbe, az erősítőhöz, a fejegységhez, hogy megfelelő mennyiségű áramot kapjon a készülék, és mindjárt megszűnik ez a probléma. Itt az otthoni hifiknél is ugyanez érvényes, megfelelő mennyiségű áramot kell, hogy kapjon, hogy azt a teljesítményt tudja, illetve azokat a tulajdonságokat, amiket a gyártó megállapított és ráírt a papírjára. Ha utána olvas még az ember ennek a témának, akkor biztos, hogy bele fog botlani olyan leírásokba, ahol leírják azt, hogy az elektromos hálózati vezetékek a készüléktől mért 1-2 méteres távolságon szedik össze a legtöbb zavaró jelet, amely akár a hangba is beleszólhat. Ezért érdemes egy minőségibb hálózati vezetéket választani, amely el van látva különböző árnyékolásokkal és szűrésekkel, hogy ne zavarjon bele. Itt mondok még egy példát, biztos az idősebbek emlékeznek arra, még a rádió telefonos korszak elejéről, hogy néha, hogyha olyan helyen raktad a telefonodat, akkor az belezavart az egész hifi rendszeredbe, és egy ilyen furcsa hangot adott ki a rendszer tulajdonképpen. Ez például az egyik ilyen zavaró jel, ami eleinte nagyon érdekes volt, de egy idő után már azért idegesítette az embert, hogy minden egyes megcsörönt mobiltelefonba lezavar a rendszerbe. Ilyen egyszerű a képlet, nem kell semmit túl misztifikálni, ennyi.
Nézzük az RCA kábeleket, vagy interconnect kábeleket. Itt is a költségkeret az első, itt is a 10.000 forintostól egészen a milliós tételig lehet válogatni. Általában ezek a kábelek 1 méteres hosszúságra vannak megadva, de van ennél rövidebb is, meg hosszabb is létezik, de ez is ártól függ, illetve hogy hogyan vannak elhelyezve a készülékeid. A lényegük az lenne, hogy a jel forrásából kijövő jelet változatlanul tovább küldjék az erősítődbe, anélkül, hogy azon bármiféle módosítást végeznének, és erről van egy nagyon jó kis leírás, beraktam a linket a videónak a leírásába, de lényegében az lenne a legfontosabb, hogy ne változtasson a kapott jelen, ez az RCA kábel, tehát ne szóljon bele a hangba tulajdonképpen, illetve, hogy ne szedjen össze a 1 méteres távolságon különböző zavarójeleket. Tehát itt is fontos a árnyékolás és az anyag összetétel. Nézzük a hangfalkábeleket, ez már szinte a húrelmélet dimenzióit feszegeti. Van egy csomó pro, van egy csomó kontra, mindenki el tudja dönteni, de a lényeg az, hogyha te nem jól választod meg a hangfal kábeleidet, akkor azok akár szűrőként is viselkedhetnek, és valahol vághatják a hangfalból kijövő hangot. Vagy mély tartományba, vagy magas tartományba, vagy rosszabb esetben még akár részleteket is eltűnhetnek a zenéből, amik egyébként jelen vannak, de a kábel által eltűnnek. Úgyhogy érdemes utána olvasni a témában ennek, hogy milyen távolságra, milyen kábelt érdemes vásárolni, de itt is a költségkeret, ismételten a költségkeret szab határt a képzeletünknek, mert hogy a 500, 800 vagy 1000 forintos tételtől méter természetesen a több millió forintig terjedő tartomány létezik, tehát az én véleményem az erről a témáról, hogy kellenek a minőségibb összekötőkábelek, hangfalkábel, elektromos tápkábel, fontosak a hifi világában, de azért nem kell túl misztifikálni ezeket a dolgokat. Köszönöm a figyelmeteket, ne felejtsetek el feliratkozni és lájkolni, ebből fogom tudni, hogy melyik videó az, ami érdekel titeket, illetve ezzel támogattok engem. Találkozunk legközelebb, sziasztok! But as crazy as it sounds, watch me.